Nos, úgy gondoltam, hogy egy kicsit gyakoroljunk, hogy lehet szerkeszteni ebben a Game Guru Max játékkészítőben. Van nekem egy szintem, aminek az a neve tutoriál. Áll 4 épületből, ebből a szellőztető csőrendszerből. Először is megmutatnám, hogy az épület szerkesztőt hogy kell használni, és hogy kell mondjuk ilyen lukakat csinálni bele, amitől ez az egész összefűzhető egy ilyen szellőző csőrendszerrel. Az épület szerkesztőt itt találjuk meg a játékba. Ez nem kell, kell egy új, nem akarom elmenteni. A padló legyen ilyen, ilyen. A fal belső fele legyen ilyen, a külső fele is. Ez is legyen, mint a padló, és a mennyezet pedig legyen ilyen. Azt kell csinálnom, hogy húzok egy négyzetet, mondjuk így. Tehetek mindenféle belső helyiségeket, amennyit akarok, ahogyan akarom. Tehetünk bele ajtót, mondjuk, hogy lehessen közlekedni. Ha nyomva tartom a Shift gombot, akkor több ajtót is le tudok tenni. Tehetek bele ablakot, másfajtát. Ha akarok egy szintet emelni rajta, akkor érdemes berakni előre egy lépcsőt, utólag se probléma. Föllépek egy szinttel, láthatom, hogy itt a lépcső helye, ugyanúgy visszajövök a létrehozás menüpontba. Megcsináltam a felső szintet, ide rakok mondjuk egy ilyen kis kockát, rámegyek a radírra, eltüntetem ezt is, ezt is, ezt is, ezt is. Akkor itt nekem lesz egy luk, egy szabad kijárat. Szintén tudok bele helyiségeket rakni, de nem feltétlenül fontos. Ha ide létrehozok, berakok egy lépcsőt, vagy akár ide, automatikusan följemeljek egy szinten, ott lesz a luk, ki lehet oda menni. Nem kell így ezzel a módszerrel eltüntetni. Ide még teszek egy ajtót, utána célszerű, hogy utólag még tudjam szerkeszteni, ezt elmenteni. És természetesen exportálni a játékba. És innen akár ki is léphetünk. És ha bemegyek ide a felhasználókhoz, épületszerkesztő, itt van, amit csináltam. Itt van a kis lik, a lépcső, az alsó szinten, ablak, amin kilátunk, ajtó, amin bejöhetünk.
Teszek ide egy lámpát, hogy jobban lehessen látni. Húzom a fényerejét. Ezt a fal részt, ezt én alakítottam át. A GIMP rajzoló programmal csináltam ezt a mintát bele. Létrehoztam egy új fal szakaszt.